Gyógyíthatnak a gyógyultak, vérplazmát gyűjtenek a koronavírus fertőzésen átesettektől. Teljes körű ellátás, a kismama gondozás is zavartalan. Örök erdő és új erdő, 1500 hektár újult meg a főváros környékén. Köszöntöm Önöket, a Budai Híradót látják 19 órakor. Május 4-én elkezdődött a koronavírus elleni védekezés második szakasza. Az élet újraindítására továbbra is csak fokozottan, szigorú menetrend szerint kerülhet sor, fogalmazott Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter, és mindenkit arra kért, tartsa be a kormány által hozott védelmi intézkedéseket. A szájmaszk viselés szabályainak betartására kérünk mindenkit, boltokban, tömegközlekedési eszközökön. Ez feltétlenül szükséges ahhoz, hogy úgy tudjon az élet újra normálisabb kerékvágásban haladni, hogy eközben a fertőzések száma az ne növekedjen drámai módon. Most egy vita alakult ki a budapestiek utazásai kapcsán. Ebben a kérdésben a kormány világos álláspontot foglalt el. A rendeletben a korábbi kijárási korlátozásokról szóló Budapesten és Pest megyében ma is hatályos rendeletben meghatároztuk azokat az eseteket, amikor valaki az ingatlanát elhagyhatja, hogyha az ingatlanát elhagyhatja, akkor a fővárost, illetve Pest megyét is elhagyhatja. Mindenki ezen kívül is meglátogathatja vidéken a saját ingatlanát, tehát ilyen értelemben nincsen lezárás a főváros és Pest megye, illetve a vidék között. Az a kérésünk azokhoz a budapestiekhez is, azokhoz a Pest megyeiekhez is, akik a központi régió térségét elhagyják, hogy a biztonsági szabályokat, a védekezési védelmi intézkedéseket tartsák be. Ez a garancia arra, hogy a fertőzés nem fog tovább terjedni. Azt is örömmel állapítottuk meg tegnap kormányülésen, hogy az érettségi első szakaszát sikerült lebonyolítani. Ez nehézségek nélkül zökkenőmentesen történt. Karácsony Gergely, Budapest főpolgármestere azt várja, hogy a fővárosban is újraindul az élet. A kormány nyitott a főpolgármesteri hivatal javaslataira, és várja ennek részleteit, tette hozzá Gulyás Gergely. Aki már átesett a koronavírus okozta megbetegedésen, most nagy segítségére lehet annak, aki még küzd a betegséggel és annak tüneteivel. A gyógyultak vérplazmájában található antitestek a betegek szervezetébe juttatva azonnal megtámadják a vírust, ami gyorsabb gyógyuláshoz vezethet. Az elmúlt napok tapasztalatai alapján az eljárás eredményes. Ez a speciális gép áll az egészségügyi dolgozók rendelkezésére ahhoz, hogy vérplazmát gyűjtsenek a COVID-19 fertőzésből gyógyult páciensektől. Az eljárás mindössze egy fél óra, és óriási segítség a még koronavírus okozta betegségben szenvedőknek, hiszen ezzel a módszerrel közel háromszor annyi vérplazmát lehet kinyerni a donor szervezetéből, így háromszor annyi készítményt lehet belőle elkészíteni, mint egy hagyományos véradással. Azok az emberek, akik átestek a fertőzésen, azok nagyon nagy valószínűséggel termelnek antitesteket, és ezek az antitestek szerepet játszanak a kezelésében a súlyos állapotú betegeknek. Tehát úgy kell elképzelni, hogy a felgyógyult betegtől levesszük a plazmát, és ezt a plazmát kapja meg a súlyos állapotú beteg. Ebben a plazmában már ott vannak azok az antitestek, amik rögtön meg tudják támadni a vírust, így tudják felgyorsítani a gyógyulás folyamatát. Azok, akik már átestek a betegségen, fontos, hogy megfeleljenek bizonyos kritériumoknak, mielőtt felajánlják segítségüket. Minden esetben egyénenként döntenek az alkalmasságról, kortól függetlenül. Azok jelentkezését várjuk, akik bizonyítottan átestek a fertőzésen, akár kórházban kezelték őket, akár nem, de tudják, hogy fertőzöttek voltak. Jelentkezni a koronavírusplazma.hu honlapon lehet, ott részletes tájékoztatást kapnak magáról a folyamatról, jelentkezhetnek ebbe a programba, történik egy előzetes vizsgálat, megnézik, hogy valóban nincsen vírus a szervezetében, tehát rendelkeznie kell egy negatív víruslelettel, és a vérben megnézik ezeknek az antitesteknek a jelenlétét. Ha negatív a víruslelet és van antitestje, ezzel bizonyítottuk, hogy átvészelte a fertőzést,
akkor vesszük fel ebbe a programba, utána szervezzük meg számára a plazmadonációt, és állítjuk elő a készítményeket. Hosszú távon ez még nehezen felmérhető, nem, hiszen a gyógyulás folyamata gyorsul ettől, de mégsem nem egyik napról a másikra következik be. A klinikusok optimisták, akikkel beszélgetünk a betegkezelése kapcsán, reménykednek, hogy minél több beteget tudnak bevonni, tehát tudnak ilyen plazmatranszfúzióban részesíteni, és jobbak lesznek, egyre több jó eredmény lesz. A vérplazma egy speciális kivizsgálást követően egy-két nap múlva már rendelkezésre áll a gyógyításhoz. A későbbiekben ez a módszer védőoltások tekintetében nem, de gyógyszerek kifejlesztésében segítségül szolgálhat. Vakcinát azt valószínűleg nem így, de gyógyszert azt igen, hiszen a következő lépés, ha már elég sokan lesznek, akik felgyógyultak a betegségből, és antitestet termelnek, akkor az ő plazmájukból, legyen az gyűjtve akár plazmaferezissel, akár teljes véradásból, majd azok a gyárak, ahol ezek a plazmából gyógyszereket állítanak elő, ki tudják vonni ezeket az antitesteket, és ugyanúgy lehet majd belőle speciális immunglobulin, mint például a tetanusz ellen, amit használnak antitetanusz immunglobulint, ugyanúgy előállhat majd egy ilyen termék, de ez egy későbbi lépés. Ahogy az egészségügyi intézmények kezdenek enyhíteni a szigorú korlátokon, úgy a vérellátó szolgálatnál is várják újra a rendszeres véradókat és a további önkénteseket. A véradás ugyanis a járványidőszakban is kiemelten fontos, tette hozzá a főigazgató helyettes. Naprakész információkat a véradási lehetőségekről a www.véradás.hu-n olvashatnak. A koronavírus fertőzés kezdeti tünetei jelentkeznek a kullancsok által terjesztett fertőzések, például a Lyme-kór esetén is. Erre hívta fel a figyelmet a Magyar Kullancs Szövetség elnöke. Kapiller Zoltán veszélyesnek tartja, hogy a lakosság, de még az orvosok is láz, fáradékonyság és izomfájdalom esetén rögtön koronavírus fertőzésre gyanakodnak, pedig az egyre nagyobb számban előforduló kullancsoknak majdnem fele hatféle Lyme-bacillussal betegíti meg áldozatát. Habár a jelenlegi járványügyi helyzetben az egészségügyi rendszer a sürgősségi ellátásra állt rá, a kismama gondozás zavartalan. A terhesség kezdetén az első laborvizsgálatot mindenképpen el kell végezni, ezért aki a várandósága elején tart, feltétlenül keresse fel házi orvosát, aki odaadja a szükséges beutalót a legfontosabb vizsgálatokhoz. A csecsemők kötelező védőoltásának menetéhez hasonlóan a kismama gondozás is zavartalan a járványidőszakban. A várandósokat a megszokott módon és időközönként várják a szakemberek a Hegyvidéki Egészségügyi Központban is. Abban a pillanatban, hogy egy hölgy tudomást szerez arról, hogy terhes, azt először is egy szakorvosi megerősítő vizsgálatnak meg kell történnie. És ha ez megtörtént, akkor a kismama jelentkezik nálunk általában telefonon, és kiállít, megtörténik az első személyes találkozó, hiszen az elengedhetetlen, hogy kiállításra kerüljön a várandós kismama gondozási könyv. A terhes gondozás során sűrűn találkozik a védőnő és a kismama, de ennek száma attól is függ, hogy hányadik hétben van az illető, és van-e választott szülésznőgyógyásza. Ha nincs választott szülésznőgyógyász, akkor elengedhetetlen, hogy a kismama már az első trimeszterben is 4 hetente legalább találkozzon a védőnővel, és megtörténhessenek a kötelező vizsgálatok. Itt elsősorban az első vizsgálat, ugye egy teljes körű laborvizsgálat, ezt a szülésznőgyógyász szakorvos, a területileg illetékes szülésznőgyász szakorvos, illetve házi orvos tudja elrendelni. Ezért a jelenlegi járványügyi veszélyhelyzetben is fontos, hogy a kismamának jelentkeznie kell telefonon a házi orvosánál, jelezni kell a terhesség tényét, hiszen előfordulhat, hogy a laborbeutalást ő fogja tudni, a háziorvos fogja tudni kiállítani, úgynevezett sürgősségi beutalóként, hiszen jelen pillanatban csak a sürgős laborvizsgálatok elvégzése történik meg. Amennyiben egy kismama a fertőzés veszély miatt tart a személyes találkozásoktól, úgy lehetősége van távkonzultációra is, telefonon vagy e-mailen keresztül, adott esetben pedig videócseten is. A 12. kerületben a területi védőnők minden szükséges elektronikai eszközzel rendelkeznek ahhoz, hogy a távkonzultáció a leghatékonyabb legyen, hangsúlyozta a központ vezetője. A baba születése, az újszülött hazahozatala, az megkövetel utána rögtön egy első látogatást az első 24 órában.
Ezt mind a védőnő részéről, mind a gyerekorvos részéről megtörtént eddig a pillanatig, vagy a járványügyi helyzetig. Jelen pillanatban megpróbáljuk egyre korlátozni, hogy ne találkozzon. Tehát, hogy a kockázatokat próbáljuk csökkenteni, úgyhogy vagy a gyerekorvos, és legtöbbször a gyerekorvos az, aki kimegy, megfelelően fel tud öltözni, védőruhát tud venni, és úgy megy be az újszülött otthonába. Aztán utána nagyon ajánljuk, és szeretjük, hogyha az egészséges tanácsadóba megbeszélt időpontra hozzák le az újszülött babákat, hiszen az rendelőben tudjuk biztosítani a tiszta, steril környezetet. Ez védi mind a babát, mind a szülőt, mind pedig az egészségügyi szakdolgozót és orvost. Fontos, hogy az ellátást igénylők a megadott időpontra érkezzenek, így jelentősen lecsökkenthető a többi pácienssel való találkozások száma és az ebből adódó fertőzések kockázata. Május 7-én írják ki az egyes típusú diabéteszesekkel foglalkozó civil szervezeteknek és a gyermekdiabétesz centrumoknak szóló pályázatokat, jelentette be a család és ifjúságügyért felelős államtitkár. Novák Katalin hozzátette, a kormány közel 100 millió forintos pályázati támogatást biztosít civil szervezeteknek, és csaknem 500 millió forintot a diabétesz centrumoknak. A pályázatok célja, hogy megkönnyítsék az egyes típusú cukorbetegséggel küzdők életét, és a legkorszerűbb ellátást biztosítsák nekik. Az invazív fajok írtása és az őshonos fafajok terjesztése mellett a Buda környéki erdők kezelője arra is gondot fordít, hogy a klímaváltozás hatásait jobban tűrő erdőterületeket alakítson ki. A Pilisi Parkerdő az elmúlt hónapokban több száz hektárnyi erdőt telepített, illetve újított meg. A Budapesten élők különösen ilyenkor karantén idején érezhetik, mekkora kincset jelentenek a városszéli erdők. Az azokat karbantartó Pilisi Parkerdő 65 ezer hektárnyi erdőterületet gondoz, és ebben az évben már 500 hektárnyit újított meg különböző módszerekkel. Parkerdő területének mintegy 40%-án folyamatos erdőborítást biztosító erdőgazdálkodási módszereket vezettünk be. Ennek a következménye az, hogy az erdőben sokkal természetesebb folyamatok mentén ezeket a természetes folyamatokat megsegítve tudjuk az erdőket megújítani. Ilyenkor, hogy a mögöttem látható területen is, ugye most a Hárshegyen vagyunk, itt az idős fák lehullott makjaiból kelt csemetéket segítjük meg azzal, hogy a fölöttük lévő idő és állományt letermeljük, és utána pedig a csemetéket nyilván figyeljük, hogy kellőképpen növekednek-e. Vannak azonban a parkerdőn is olyan területek, ahol ezekkel a módszerekkel sajnos nem tudunk élni, mert olyanok a termőhelyi viszonyok, olyanok a klimatikus feltételek, ott mesterséges erdőfelújítással kell dolgoznunk. Különösen igaz ez azokra a területekre, ahol szerkezet átalakítást végzünk. Ez egy erdész szakmai szó. Azt jelenti, hogy egy rosszabb minőségű erdőből valami jobb minőségű, egy természetesebb erdőt állítunk elő. Ez például azt jelenti, hogy az öreg fekete fenyő, illetve erdei fenyők helyét őshonos fafajokkal telepítik be. A budai oldal Erdeiben egyébként örök erdőgazdálkodás folyik, ám a pesti oldalon, illetve az agglomerációban az öreg fák kivágása után őshonos facsemetéket kell ültetni. Az erdei ökoszisztéma nagyon bonyolult rendszer, és különösen itt a klímaváltozás tekintetében azt gondolom, hogy az erdészeknek nagyon nagy felelőssége van abban, hogy a jövő generációi számára is lehessenek itt Magyarországon erdők. Éppen ezért az örök erdőgazdálkodásunk keretében fafajokat viszünk be olyan területekre, ahol például mondjuk a bükk esetleg pusztulásnak indulna, és a helyét át tudja venni a kocsánytalan tölgy. Más területeken, ahol viszont az állomány homogén, tehát kevés benne az elegyfafaj, ott ezeket az erdőket előtte le kell termelni és át kell alakítani, mint például mondjuk Gödöllő esetében feketefenyvesek, erdélyfenyveseket újítunk fel hazai őshonos fafajokkal. A Pilisi Parkerdő azon túl, hogy maga is pótol, illetve telepít erdőket, szakmai partnerként is együttműködik kisebb-nagyobb programok szervezőivel. Az Agrárminisztérium elindította az országfásítási programot, amihez az állami erdőgazdaságok is csatlakoztak. Az idei ültetési szezonban mintegy 550 hektár erdő került elültetésre. Ezek teljesen szűz területek, tehát nem volt ott még korábban erdő. A Pilisi Parkerdő is részt vett ebben az akcióban. Pilisi Jászfalu határában mintegy 10 hektár teljesen szűz területet erdősítettünk be őshonos fafajokkal. Ugyanakkor pedig, aki ebben az
országfásítási programban részt kíván venni akár önkormányzat vagy más szervezet. A Pirisi Parkerdő készséggel áll az elé, hogy ezt az erdőtelepítési folyamatot segítse szakmai tudásával. Az országfásítási program keretében az elmúlt fél évben több mint 2 millió facsemetét ültettek, és csaknem 100 tonna makkot használtak fel. E program keretében a Pirisi Parkerdő munkatársai többek között 120 ezer bükk és tölgy csemetét ültettek. A mai napon az idegen nyelvek területén méretették meg magukat a középiskolás diákok. Angol nyelvből középszinten 34.693-an, emelt szinten pedig 14.521-en tettek írásbeli vizsgát, közölte az oktatási hivatal. Az érettségi vizsgák most is az eddig alkalmazott szigorú biztonsági intézkedések mellett zajlottak. Köszönöm figyelmüket, adásunkat visszanézhetik a hegyvidéktv.hu-n, viszontlátásra!